Szuper, na hát nagyon szépen köszöntök mindenkit ezen a szép napon. Nagyon sok ismerős arcot látok, de aki esetleg nem ismerne, Molnár Bálint vagyok. Én gondozom a PCS-t úgymond support terén a Digikartnál, illetve a fejlesztésekben is próbálok segíteni a felhasználói visszajelzések alapján. Én földmérő vagyok, és nagyon-nagyon sokat dolgoztam PCS-sel, ezért is a szívügyem ez az egész. De egy pár szóban arról, hogy egyáltalán miért is vagyunk itt, amíg megcsinálja a technikát. Lehet, hogy váltanod kell a... Ja, oké. Miért is vagyunk itt? Tehát a lézerszkennelésre mind a mai napig nagyon sokan úgy hivatkoznak, hogy az egy nagyon új technika, és ezt én nem szeretem, hogy mindenki azt mondja, hogy ez egy nagyon új technika, ez nem igaz. Nagyon régóta itt vannak velünk a lézerszkennerek, inkább az a nehézség, hogy a földmérők számára hogyan lehet ezt az egészet hatékonnyá tenni. Hiszen egyetemi oktatás keretein belül tanulunk valamennyi lézerszkennelést, de hogy az nagyon elenyésző ahhoz képest, ami ténylegesen a piacon szükségem van. Tehát egy egyetemi oktatás keretein, vagy egy szakközépiskolai oktatás keretein belül senki nem mondta el se nektek, se nekem, se a mostani generációknak azt, hogy na, fiam, pontfelőben hogyan lesz tervezési térkép, vagy tervezési térképhez milyen szkennert használjatok. Nem érhető el ez az információ. Egyszerűen nagyon nehéz. Aki bekerül ebbe a világba, az tapasztalatot szerez, és tapasztalati úton próbál boldogulni, de ez sem mindig a legegyszerűbb. Nagyon sokfajta szoftver van, nagyon sokfajta szkenner, sokszor nem érhető el az információ magyarul, sokan nem beszélnek angolul vagy más nyelveken. Ez egy elég nehéz helyzet, és nem csak ugye a szkenner kiválasztása, de a pontfelők feldolgozása is egy komplikáltabb kérdéskör. És a mai rendezvényen én kétszer fogok beszélni, egyszer most és egyszer délután. Az első előadásomat arra... Ne. Azt hiszem, ha jó válts vissza, mire? Csinálja. Órák kérdése. Jó. Lassan a technika is összeáll. Tehát az első előadásban arról szeretnék beszélni, hogy a szkennerekből mire lenne érdemes használni. Kicsit a szkennerekről, egy kicsit szintre hozni ezt az elképzelést, amit a szkennerekről a földmérők gondolnak. Sokszor már a kifejezéseket sem egységesen használjuk, és nagyon sok szkenner van, és mindegyik nagyon sok mindenre használható. De szeretnék egy kicsit iránymutatást adni, hogy szerintünk, és ezt arra építem, amit a PCS-ben csináltam az elmúlt 10 évben, mi az, amit tervezési térképre lehet használni, mi az, amit homlokzatra, mi az, amit erre-arra. És mivel földmérő vagyok, ezért ugyanúgy én is szívtam terepen, értem csatornát, stb. Pontosan értem, hogy ez mennyire nehézkes tud lenni egy kisvállalkozónak, kiválasztani a megfelelő szkennert, ez egy nagyon nagy anyagi elköteleződés, és utána még szoftver is kell, de az építész csak a PDF-et fogja megérteni, nagy küzdelem az egész, és én úgy gondolom, hogy van elég tapasztalatom ahhoz, hogy beszéljek arról, hogy ezt az utat hogyan lehet lerövidíteni, úgy, hogy ez kis vagy közepes vagy nagy vállalkozásoknak rentábilis legyen. Küzdesz. Jó. Van egy kis technikai nehézségünk. Jó. Majd, mindjárt megoldódik. Ezúton én is szeretném megköszönni annak a 7 kedves partnernek, aki elhozott szkennert hozzánk. Nagyon divers a választék, így mindenki személyesen is megtapogathatja, megnézheti azt, amiről én beszélni fogok. Jó, Marci, akkor direktben a HDMI. Igen, a Zsolt nem működött. Na, szuper! Akkor ez sikerült. Na, akkor
haladjunk is az előadással. Tehát az első előadásomban arról szeretnék beszélni, hogy mit mire használunk. Nagyon sokfajta szenzor van a másik teremben, de nézzük is át egy picit, hogy miből is élünk. Mielőtt belevágnánk ebbe, egy-két alapozó dolgot szeretnék kiemelni. Ezek ilyen alapfogalmak, amikkel a legtöbb forgalmazó vagy legtöbb földmérő találkozik, amikor a pontfelhőkkel dolgozik. Ezeket a fogalmakat nem fogok rajta egyesével végigmenni. Érdemes elolvasni, és amikor az ember szkennert választ, feladatot választ, akkor ezek fontos dolgok. Tehát vegyünk például felsoroltam 3 rendszert, helyi rendszert, projektrendszert és abszolút rendszert. Ezeknek a rendszereknek az értése például fontos, amikor egy földmérő vesz egy szkennert, és elkezd vele mérni, akkor fontos az, hogy értse, hogy a műszernek, mondjuk egy TLS szkennerről lévén szó, van egy helyi rendszere, abban a pillanatban leraktuk a szkennert. De aztán ezeket a rendszereket össze kell illeszteni, és utána ezt még mondjuk EOV-ba is be kell illeszteni, vagy az IP, mint illesztőpont, vagy angolosan GCP, mint Ground Control Point, ezek is olyan dolgok, amikkel amúgy nap mint nap találkozunk, de egyes szoftverek inkább GCP-nek hívják, mások pedig inkább IP-nek. Vannak különböző szkenner specifikus dolgok. Például egy TLS mérésnél nincsen trajectory, ami az összes többi kinematikus megoldásnál van. Nem is rekordnak hívunk egy álláspontot például TLS mérésnél, hanem álláspontnak. Tehát, hogy vannak különböző fogalmak. Ez inkább majd utólag visszanézve az előadásokat, hogyha bárki valamikor valami olyan fogalommal találkozik a jövőben, amivel esetleg nem találkozott, vagy nem tudja hova kötni, akkor ez az előadáshoz vissza lehet térni később. És akkor lézerszkenner típusok. Erről azért a többség, aki itt ül, tudja nagyjából, hogy milyen szkennerek vannak. Tehát vannak ilyen futkározós, hátizsákos, autós, de tegyük ezt egy picit így alaphelyzetbe. Tehát vannak a földi lézerszkennerek, vagy ahogy mi általában hivatkozunk rájuk, TLS-ek, Terrestrial Laser Scanner. Ezekből nagyon-nagyon sok fajta van, a szomszédteremből is rengeteg kiállított példány van, ezúton is ismét köszönöm. És ezek ugye célszerűen állványról üzemeltetett szkennerek, és vagy pillérállványról, vagy csak földre rakva különböző megoldások vannak, különböző kiegészítőkkel, de a magyar gyakorlatban az én megítélésemben ez most a legelterjedtebb fajta szkenner, ilyenből van talán a magyar piacon a legtöbb. Annól, amikor én elkezdtem lézerszkenneléssel foglalkozni, 2011-ben kattant be, és 2012-ben kezdtem el vele nagyon aktívan foglalkozni, akkor még föl lehetett sorolni, hogy az országban hány ilyen szkenner van egyébként. Most már ember legyen a talpán, aki össze tudja számolni. Nagyon sok fajta van. Ezt a fajta szkennert leginkább mérnökgeodézia, tervezési térkép vagy kisebb területek felmérésére szokták használni a magyar gyakorlatban. Egyszerűen azért, mert ez a fajta szkenner úgymond a legpontosabb az elérhető lézerszkennerek közt. És azért mondom ezt, hiszen nem mozog, nincs benne egy ilyen mozgási probléma, optimális esetben nem rújjuk föl, és ezzel lehet a legtöbb ilyen jellegű feladatot megoldani. Az áruk nem a legolcsóbb, hiszen a SLAM szkennerek sokkal olcsóbbak, de mégis ezekből azért már nem szeretnék hazudni, de szerintem 10 millió forint alatt bőven kaphatunk sima TLS szkennert, és ez nagyon jó megoldás tud lenni nagyon sok helyzetre. És ugye az volt az előadásom címe, hogy mit mire, ezért beszéljünk egy kicsit arról, hogy amikor az ember szkennert választ, mert az az értésünk, hogy ülnek itt a teremben olyanok, akik most fognak szkennert venni. Igen ám, de hogy így mi alapján válasszunk ki egy szkennert? Alapvetően itt felsoroltam egy pár szempontot, amiről beszélni is szeretnék. Tehát például a hatótáv az egy lényeges szempont. Minden vállalkozónak vagy cégnek el kell dönteni, hogy mire szeretné használni. Vannak olyan vállalkozások, ugye, amik inkább távolra mérnek, bányát mérnek, stb. Azokhoz vannak olyan szkennerek, amik akár 3 kilométeres hatótávolságban is képesek szkennelni, de vannak olyanok, akik csak épületbelsőket fognak mérni,
vagy acélszerkezetet, oda elég 100-200 méter is. Gyakorlatban úgyis a pontfelhő a szkennerhez a legközelebb lesz ugye sűrű, ezért nem biztos, hogy minden szempontból fontos az, hogy távoli pontokat is tudjon mérni. Az üzemidő egy kifejezetten trükkös dolog. Nem minden szkennerben cserélhető az aksi menet közben, és amiben cserélhető, ahhoz is ugye kell, különböző aksi kialakítások vannak. Hát itt ugye különböző szkennereket tettem ki, nem szeretnék hazudni, de azt hiszem a BLK-ban beépített aksi van, a CP Leica szériában cserélhető az aksi, a Farót nem tudom, most így hirtelen, de a Trimble-ön is cserélhető, és a Regal-ön is szinte menet közben cserélhetőek az aksik. Igen. Tehát az akkumulátor egy nagyon fontos szempont, hiszen amikor kimegyünk terepre, hatékonyan szeretnénk dolgozni. Ezt én saját tapasztalatból tudom, kellett kimennem parkba szkennelni, 80 hektár. Tökre nem mindegy, hogy egy nap 6 órát tudok szkennelni, és akkor az úgy jó, vagy van elég aksim 10 óra munkára. Oké, optimális esetben csak 8 órát dolgozunk egy nap, de hát szerintem mindenkinek volt már hosszú napja terepen. Úgyhogy nem mindegy az üzemidő, főleg, hogyha tölteni szeretnénk. A szkennerekben lévő szoftver, illetve az egész folyamat, ahogy az egészből előáll a pontfelhő, egy nagyon fontos dolog. Ezt mindenkinek egyébként javasolni tudom, hogy aki azt mérlegeli, hogy milyen szkennert vegyen, a szoftvert, a folyamatokat és a formátumokat mindig egyeztesse le a forgalmazóval. Azért, mert tényleg nem mindegy az, hogy mit szeretnénk csinálni, mert másra van szükség esetenként egy légiszkenneres felmérésnél, és másra egy földi vagy egy mobil szkenneres felmérésnél. Tehát például a Kokáért a pontfelhő leggyakori formátuma a lass, mégis nagyon sokszor előkerül az E57, ami egy kicsit más jellegű formátum, én személy szerint annyira nem szeretem, de megvannak a maga előnyei, viszont E57-et nem tud minden folyamat kiadni magából, viszont lasst jellemzően igen, bár olyant is láttam már, ahol a lass nem működött. De például a szkenneléskor készült képek. A szkennelés, ugye a szkenner, azok a szkennerek, amik képesek színes pontfelhőt kiadni, ugye készítenek képet, hiszen a képek készítéskori vetítési állapotának helyreállításával ki tudja számolni a szoftver, hogy az adott pontnak milyen pixel alapján lesz RGB kódja. Viszont az, hogy a képeket csak nézegetni tudjuk a szoftverben, vagy ki tudjuk exportálni JPEG-be, vagy PNG-be, és akkor ott mellette Windows képnézőgetőben nyomkodni kell, vagy tudunk olyan export formátumot kiszedni, mondjuk Topodot vagy Terra standard szerint, amiket utána TerraSolidban, PCS-ben, vagy Topodotban, vagy egyéb más szoftverben meg tudunk jeleníteni, az teljesen más. Teljesen más a kérdés. Ezért kifejezetten fontos az, hogy a képben legyünk a szkenner választáskor azt, hogy milyen szoftvereket adnak hozzá. Súly. A súly, hát van itt olyan, aki gyakran mér GPS-szel terepen? Van. Mindenki tudja, emlékszem, hogy az egyetemi évekből kollégák nagyon-nagyon örültek, a Leica-nak volt régen ez a hátizsákos GPS-em, az 500-as szériából talán, és mondták, hogy az nagyon jó. És ezt akkor értettem meg igazán, amikor ki kellett menni bányába mérni Javaddal. Javad fejnehéz. És baromi fárasztó volt, résünk föl le egy fejnehéz antennával küzdeni, és a szkennereknél is ugyanez van. Régebbi szkennerek rohadt nehezek. Tehát például a Regal tudom hozni példának, mert nekem ugye volt szerencsém ezzel mérni, és a Regal például kifejezetten sokat fejlődött ebben a kérdésben, az új VZ600i 6 kg, az előtte levő VZ400i aksival, antennával, kamerával szerintem van vagy 30, legalább szerintem van. Kerettel 35. Tehát, és én tudom azt, hogy egész nap terepen cipelni, az például nagyon megterhelő, hogyha most csak ki kell menni, mérni egy picit, akkor azt mondom, hogy hát, jó, legyen, nem olyan fontos. De ha valakinek nagy területeket kell lefednie szkennerrel, akkor a súly sem egy mellékes pont. Gyertek nyugodtan elő, még van hely. Nem harapok. Jó, GNSS antenna. Sok szkennerhez a gyártó ad antennát, vannak olyanok, amik egyből RTK képesek, és vannak olyanok, amikben beépített webő van.
érdemes azt is megnézni, hogy ha egy földmérő cég magának fejleszt, akkor feltétlenül van mérőállomás, GPS, és nagyon gyakran van az a helyzet, hogy meglévő műszerpark mellé vesznek szkennert. Olyankor én azt tudom javasolni, hogy mindenképp érdemes megnézni, hogy van-e olyan keret, amivel a meglévő eszköz használható, vagy adnak-e hozzá vevőt. Ez szerintem egy fontos kérdés. Kamera. Most a szkennerekhez tartozó kamerák általában az én személyes benyomásom szerint, kivéve kamerás rendszerek, kifejezetten kamerás rendszerek, nem a legjobb képminőséget adja. Azért ez nem olyan, mint hogyha egy tükörreflexes géppel csinálnánk képet, bár ugye tudjuk, hogy van olyan szkenner, amihez az is elérhető. Leggyakrabban magába a szenzorba van beépítve. Itt mindegyik készüléken a szenzorban van a kamera. Fontos tud lenni kiegészítő információnak, hogy milyenek a képek. Érdemes megnézni, és én itt visszacsatolok az export formátumokra, mert szerintem a kamerának azon kívül, hogy színes pontfelőt tudunk előállítani, az egy kifejezetten fontos része. Illetve kompenzátor, ez egy alul kommunikált kérdés. Vannak olyan tervezési térképek, én sok ilyenen dolgoztam, ahol a szkennerben nem volt kettős tengelyű kompenzátor. Ezzel az a baj, hogy amikor összerakunk egy területet, mondjuk egy utcát, akkor az ott tök pontos lesz. Viszont mivel nincs benne a kettős tengelyű kompenzátor, ezért a széleken, mondjuk 30 méter, ahol már nincs álláspont, sőt illesztőpont sincs, ott így el tud kezdeni csavarodni a felhő, és hogyha 2 hónappal később szeretnék illeszteni, azt veszük észre, hogy van egy pár centi diffi. Tehát arra mindenképp érdemes egyébként figyelni, hogyha valaki mondjuk belső építészeti használatra akarja, vagy épületbelső, valakinek az a dolga, hogy ennek a Lurdi központnak megtervezze a tűzjelzőrendszerét, csak hogy aktuális legyek, akkor senkit nem fog érdekelni, de hogyha a tervezési térkép, uram, bocsánat, mérnökgeodézia, ott az nagyon fontos dolog tud lenni. Kérdezte bármikor lehet, akárki, készfeltartás, azonnal válaszol. Következő, mobil rendszerek, MLS rendszerek, MLS-ként hivatkozunk rá leggyakrabban. Na, itt aztán már nagyon beindul a világ. Itt ez egy nagyon dinamikusan fejlődő terület, szerintem legalább olyan dinamikusan fejlődik egyébként, mint a SLAM szkennerek. Nagyon sok fajta van, a nagygyártóknak mind vannak szkennereik már jó pár éve. Ilyen rendszerből nincsen sok. Nincs kifejezetten sok. Magyarországon is több mint 10 elérhető ilyen rendszer van különböző cégeknél, és a Regalnek egyébként túlsúlya van az országban, de ilyen szkennert gyakran csak azok vesznek, akik ténylegesen nagy tömegű felmérést, városvolumenű felmérést csinálnak. Ez azért van így, mert ez egy sokkal nagyobb beruházás egyébként, mint a TLS. Tehát a TLS-ből is tudunk drágát venni, nem arról van szó, de azért egy MLS rendszer megvásárlása célszerűen egy sokkal drágább dolog. Aki ilyen rendszert vesz, az azért már komolyabban gondolkodik hosszú távra, tehát ez azért kisvállalkozások ritkán vesznek ilyen szkennert, bár én szeretem fölhívni arra is a figyelmet, hogy ha tejet akarsz inni, akkor nem kell megvenni az egész tehenet, tehát Magyarországon nagyon jó cégek vannak, akik rendelkeznek szkennerrel, nem kell megvenni a műszert, bérbe is le lehet méretni, és utána csak a pontfelhőt kell feldolgozni, de hogyha valaki ilyen rendszert keres, akkor ebből is vannak, nagyon sok opció van. Amikor MLS rendszert akar valaki választani, akkor ugye a súly és a szerelhetősége kifejezetten fontos dolog. Manapság nagyon gyakran, tehát az ember pörgeti a LinkedIn-t vagy a Facebookot, és releváns tartalmakat keres, notórikusan előkerülnek kis kínaiak, akik ilyen kis pici MLS szkennereket felraknak az autóra, és örvendelek neki, hogy na, ők akkor most így szkennelnek, és így van. Ténylegesen ez a tendencia is egyébként. Nagyon teret nyernek az olcsóbb rendszerek, amiket tök könnyű szerelni, tehát például ott van az Iván a mozaikkal, ami ténylegesen ott a videó, egy vékony kis hölgy szó nélkül 5 perc alatt felpattintja a kocsi tetejére, mert tényleg könnyen szerelhető rendszerről van szó. Ugye a geodézia közútvonalon 450-es Regal, 35 kg, emelt föl a fejed fölé, mire fölrakod, és még felszerelni is egy óra, leszerelni is egy óra. Attól függ, hogy ugye ki mit szeret, ki mit preferál. A szenzorok fajtája, száma, elhelyezése. Ez az, amiben szerintem a gyártók megpróbálnak egymástól kicsit így
eltérni, úgymond. Tehát vannak ugye például a Regal, az beépíti a szenzorokat, stb. Kamerákat a rendszerbe, esetleg a kamerákat kicsit legózni lehet a kereten, de hogy így ennyi. Volt a Leica-nak ugye valahány évvel korábban ez a Pegasus rendszere, ahol az volt az ETVAS, hogy akkor a TLS szkennert be lehet rakni a mobil keretbe, és akkor az, hogy vettél egy TLS-t, akkor azzal mobilként is működhettél. A Regalnek is volt egyébként ilyenje. Vagy például itt vannak az olaszok, a Shiteku, egy olasz szkennerők például azzal működtek, hogy az ő szkennerüket meg lehetett venni Z+F-fel, Faróval és Regal fejjel. Tehát különböző szkenner fejeket lehetett venni, és a felhasználó a saját igényei szerint legózhatott. Vagy, nem tudom, az Ivára kitekintek, többfajta kamerarendszerrel érhető el, ugye? Ugyanaz, nem csak egyfajta. És a lidar, az is többfajta? Nem, az. Optimális esetben ezzel lehet legózni. Tehát például a mozaik kamera képes működni Regal rendszerre. Tehát, hogy ezek így komponensek szintjén cserélhetőek, de például a Topcore rendszer az egy fix blokk, felrakott, kész. Az akkor nem kombinálható, mindenki el tudja dönteni. Vannak helyzetek, ahol sokkal egyszerűbb megvenni egy kész dobozos rendszert, adnak hozzá szoftvert, követést, minden, tök jó. A kamerarendszer is, bár ez is kicsit szenzorhoz köthető, a kamerarendszer is szerintem fontos. Vannak olyan szkennerek, amik külön útvizsgálatra van, tehát vannak köztük utasok, akik direkt mondjuk, nem tudom, autópálya minőséget ellenőriznek, vannak olyan szkennerek, Kanadából lehet rendelni nagyon jó drága, és akkor 10 mm pontosan út. Tehát úgy van felszerelve az autóra, hogy út, és akkor ez Road Irregulation Indexet lehet belőle számítani, és csinál képet az aszfaltról, nagyon spéci felhasználás, és ott más a kamera. Nagyon gyakran használnak panoráma kamerákat egyébként, most mondhatnám a mozaikot, vagy mondhatnám a Ladybugot, ami a legtöbb kamerán van. A legtöbb szkenner egyébként ilyenekkel szokott jönni, itt is a képeken legalább 3 szkenneren Ladybug kamera van. Ezek is teljesen jó használhatók. Általában az MLS rendszerek tudnak olyan formátumot exportálni, mivel nem csak a Windows képnézegetőben jobbra-balra tudunk menni, hanem dinamikusabban lehetőségünk van dolgozni. Az utófeldolgozó szoftver az MLS rendszereknél szerintem kiemelten fontos kérdés. Azért itt nagyon, a TLS rendszernél relatív egyszerű a matek, mondjuk azt. Tehát van egy álláspontot, felállsz, mérsz, és így az ember el tudja képzelni a matekot. Nagyjából el tudjuk képzelni a matekot, hogy hogyan fog kiszámolni maga a pontfelhő. De egy MLS rendszernél ugye van a GPS antenna, meg a tehetetlenségi navigáció, ez mondjuk másodpercenként 20 és 100 közt valahol rögzít pozíciót. Utána ebből létrejön a trajektóri, az a vonal, amerre az autó elhaladt, és utána ezt ki kell számolni, valami célszerű, a leggyakoribb megoldás az utófeldolgozás, ahol utólag kiszámoljuk mondjuk femis adattal a GPS vektort, és akkor utána számoljuk a pontfelhőt. De itt nagyon nem mindegy az, hogy az utófeldolgozó szoftver mennyire enged húzni a pontfelhőn, mennyire látsz bele, mennyire tudsz fekete doboz, mennyire fekete doboz az egész. Tehát például a Kokáért tudok hozni olyan szoftvert, ahol, és ez egyébként trending, hogy next finish. Nem nyúlhatsz bele, kapsz egy fancy PDF reportot, hogy na igen, ezt kiszámoltuk, minden zöld, tök jó, de hogy így nem tudtok belenyúlni, nem lesz visszajelzés, hogy na van egy illesztő pontom, ennek mennyi a maradék ellentmondása. És nem fogod tudni belenyúlni, kiszámolni, stb. És MLS rendszereknél is ez fontos téma. Illetve a használat helye. Ugye a hely alapvetően meghatározza azt is amúgy, hogy milyen rendszert választunk, és MLS-se ugye ez kifejezetten igaz. Tehát például a Kokáért hozzunk egy pár példát. Ugye a Geodéziánál volt, vagy van, amennyire van még Geodézia MLS rendszer, és akkor nem tudom, fölmértük az 5-ös vagy 6-os utat egészbe. Tehát akkor... Kérdés? Ja nem, bocs. Fölmértük az egészbe, és akkor az egy szép, hosszú mérési projekt. De vannak Budapest közút, ahol egyszerűen az egész város meg van mérve 5-ször, vagy 6-szor, nem is tudom már hánynál tartunk, mert akkora tömegű adatot kell előállítani, hogy kell az, hogy sokat. Vagy a másik abszolút favorit, a Green Hill, ahol van 4 ilyen Regal rendszer, szép nagy, és így naponta gyártanak több terabájt lézeres adatot, mert nekik arra van szükségük. Tehát
nagyon fontos, hogy ezt is így megnézzük. Légiszkennerek. Erről a kérdésről nem fogok túlzottan beszélni, ezt a Miklósnak meg fogom hagyni, hiszen én nem vagyok annyira expert a témában, hogy erről mélységeiben beszéljek. Földmérők számára, tehát a klasszikus földmérésben szerintem ennek annyira erős helyen nincs, kisvállalkozóknak biztosan nincs, nagyobb cégeknek, mondjuk egy Budapest közút, vagy valami, aki termelés, vagy mondjuk egy Audi gyár, most mondtam valami nagyot, vagy valamelyik nagy akkumulátorgyár, hogy aktuális legyek, azokon a helyeken van értelme ezzel foglalkozni, de hogy a klasszikus, mit tudom, tervezési térkép, ingatlan nyilvántartás, ezekben tehát hallottunk már légiszkenneres ingatlan nyilvántartási feladatokról, de az nem egy hétköznapi földmérők számára gyakran előkerülő kérdéskör, tehát ezért én így erről nem, de a Miklós, aki nagyon-nagyon sok éve foglalkozik a kérdéssel, és engem is mentorált, úgy hiszem, hogy sokkal mélyebben tud majd ebben a kérdésben nyilatkozni. A drónos szkennerek. Na, emlékszem rá 2014-ben, amikor a Földtani Intézetben dolgoztam a bányamérőkkel, kérdezte a főnök annó, hogy Bálint, mit gondolsz, mennyi év lesz az, hogy akkor ezek a drónos szkennerek elérhető áruak lesznek, és ezzel tudunk majd bányát mérni. 14-ben azt mondtam, hogy szerintem 2 év. Kicsit tévedtem, legalább 2 évet szerintem érdemben tévedtem, de manapság már ténylegesen ott tartunk, és köszönöm ismét, a kiállítók rengeteg drónt hoztak magukkal, tehát nem olyan nagyon sokat, de azért van pár, amit így meg lehet nézni, és tudom, hogy a kínálatban egyébként több is szerepel, hogy ezt így ténylegesen most már itt van a kezünkben, közelségben, az egész, ténylegesen tudunk drónnal méréseket végezni, lézeres méréseket, ez fontos, én most csak a lézeresekről beszélek, fotogrammetriáról nem is vagyok annyira penge a fotogrammetriában, én pontfelhős területen mozgok, viszont most már tényleg nagyon nagy a választék. Ugye a magyar drónszabályozás, hát erre nem is hiszem, hogy nagyon sok. Ezt nem hiszem, hogy nagyon be kell mutatni. Tehát ugye erre nem is hiszem, hogy nagyon beszélni kell. Tudjuk, hogy földmérési szempontból ez nem egy kedves dolog, de úgy gondolom, hogy azért ahol erre szükség van, tehát egy ipari terület beszélgettünk kollégákkal a túlsó teremben, hogy azért ipari területeken, vagy hogyha az ember ráér, hogy megvárja, hogy megjöjjön a repülési engedély, akkor azért lehet használni. Ugye, amikor drónt választunk, szerintem a súly és üzemidő, ami ugye az üzemeltetés szempontjából fontos, illetve a szenzor vagy szenzorok fajtái. A kiértékelés oldalon például nagyon nem mindegy, hogy milyen a szenzor, tehát a pontfelhő önmagában nagyon szép lesz. Azért szerintem nincs olyan szkennerünk itt most a házon belül, amiből nem lenne szép a pontfelhő, viszont a drónos szenzor hatótávjából nagyon nem mindegy, ugye, hogy milyen repülési magasság választható, és milyen sűrű lesz a pontfelhő. Tehát még egy felszínmodellhez elég lenne egy gyengébb, azért egy tervezési térképhez, és itt erre majd külön kitérek, hogy miért mondom ezt. Egy tervezési térképhez vagy megvalósuláshoz azért kell az, hogy egy erősebb szkenner legyen, hiszen pontsűrűség nélkül egy 3 vonalas szegét meghúzni, az kifejezetten nehéz. Mérésvezérlő és utófeldolgozó szoftverek, kicsit ez is olyan, mint az MLS-nél, hogy kell az, hogy a méréskor jó visszajelzést kapjunk. Nagyon sok olyan szoftver van egyébként, hogy fogalmazzak. A mérés visszajelző kijelzőn, amikor látjuk, hogy mit mérünk meg, és ott úgy tűnik, hogy valamit megmértünk, az nem jelenti azt automatikusan, hogy irodában ez szépen feldolgozható. Én azt szoktam mondani, hogy a földmérőknek általános esetben jobb érzékük van a pontfelhőből való kiértékeléshez, és azoknak a földmérőknek van igazán jó érzéke hozzá, akik voltak terepesek. És ez azért van, mert egy terepes földmérő érzi azt, hogy mit mérne meg GPS-szel terepen, így azt is érzi, hogy egy lézerszkennerből kiértékelni, hogy jobb. Ezért, amikor ő mér, akkor sokkal jobban tudni fogja, hogy na igen, itt most látom, hogy van visszajelzőm, van
felhő, de hogy ez így nem lesz elég arra, hogy én ezt szépen megrajzoljam, vagy túl sok idő. Tehát amit mondjuk egy egység megrajzolni egy tiszta felhőből, azt interpolálni 3-5 egység. És meg lehet csinálni, csak sokkal több idő a kiértékeléskor. Ezért méréskor sem mindegy szerintem, hogy milyen a szoftver, illetve utófeldolgozásnál is. De ez személyes preferencia, mindenki feladathoz függően választhat. Nekem fontos az, hogy a illesztőpontok, vagy ha a szoftver engedi, illesztő síkok használatát lehessen használni, és ezekre érdemi visszajelzést kapjak. De ez személyes preferencia egyébként, de az utófeldolgozó szoftver is fontos. Egyébként minden szkennernél a személyes megközelítésem feldolgozás, rajzolási aspektusból az, hogy legyen meg egy jó lass, egy jó pontfelhő, és utána már igazából egyszerűbb az élet, csak amikor a pontfelhő előáll, akkor az tényleg legyen olyan, hogy azt használni is tudjuk. Illetve hát megírtam, hogy a használati megkötések, igen, magyar piacon azért ugye ez a drónszabályozás azért köt, viszont nekem van egy másik veszőparipám, főleg a kisvállalkozóknak mondom, és ezt komolyan is gondolom, és ezt nagyon sokszor elfelejtjük úgymond, hogy itt Magyarországon vagyunk. A magyar vállalkozó nincs Magyarországhoz kötve. Nem vagyunk a magyar piac rabszolgái, ergo, ha már egyszer valaki beruház valamibe, TLS-be, drónosba, slambe, stb., senki nem állítja meg attól, hogy külföldön vállaljon munkát. A pontfelhő Szlovákiában is pontfelhő lesz, Németországban is pontfelhő lesz, Lengyelországban is pontfelhő lesz, a matek ugyanúgy ott lesz, ugyanezeket a szkennereket fogják használni, a mi forgalmazóinkhoz hasonló forgalmazók vannak ott, és akik ugyanazokat az eszközöket árulják, globalizáció szépsége. Tehát lehet, hogy Magyarországon meg van kötve a kezünk egy kicsit a drónokra, de azért ez külföldön nincs így, vagy legalábbis barátibb, sokkal barátibb, köszönhetően az EU-s szabályozásoknak, tehát érdemes erre is gondolni, amikor eszközt veszünk. És hát Slam. Slamből nagyon sok van. Ez most nem tudom, volt ugye a GPS-es boom, amikor 2000-es években jöttek a GPS-ek, és akkor voltak mondjuk a 2010-es évek boom, amikor bejöttek a szkennerek, és most itt a 20-as években van a Slam boom, ahogy én hivatkozom rá. Rengeteg fajta Slam van. Igazából nem is tudok belekötni egyébként. Abban a szempontból nagyon sokáig úgy gondoltam, ez személyes eszmefuttatás, hogy ez nem lesz elég pontos. Ez személyes. Pár évvel ezelőttig így gondoltam. Aztán elkezdtem dolgozni Slam szkennerekkel, és arra jutottam, hogy azért ebből lehet dolgozni. Nagyon sok feladatra alkalmasak, és a magyar ember egy találékony ember. A magyar vállalkozó kifejezetten találékony, hiszen pénzt akar keresni, piacot, és ezért a környezet nem minden esetben egyszerűsíti meg azt, hogy ezt így megtehessük. És a Slam szkennernek van még egy nagyon, nagyon jó előnye, amit a földmérők sokszor egyébként nem vesznek figyelembe, és itt rá is térnek az első választási szempontra, a feladatra, hogy a Slam szkenner kicsit olyan, mint a PCS. Kicsit sarkítok, de megpróbálom jól átadni. A PCS, ezt meg később hivatkozni is fogom, egy híd a földmérők és a térinformatika között. És a Slam szkenner is kicsit ilyen. A Slam szkenner, a tervezési térkép használatra majd mindjárt kitérek külön, de hogy térinformatikai feladatokra a Slam szkennernél szerintem jobb nincs. És azért, mert egy térinformatikai feladat általában nem követeli meg azt a centiméter pontos meghatározást, viszont nagy tömegű területet lehet vele mérni. Nem olyan, mint tehát képesek vagyunk emelesként is használni a Slamet, de legalább gyalog végigmenni egy utcán nem fáj annyira, mint mondjuk, nem tudom, venni 100 millióért egy emelest, és akkor azzal csapatni. És a pontosság viszont nagyon remek lehetőséget biztosít arra, hogy nem az ár, inkább az ára, a Slamek ára, remek lehetőséget biztosít a földmérő vállalkozásoknak arra, hogy betörjenek térinformatikai jellegű piacokra. Mondok egy nagyon jó példát. Temetőkataszter, fakataszter, asset management, mi az? Utcabútor nyilvántartás. 3 olyan egyszerű helyzet, ahol tudjuk, hogy egy Slam szkenner, amit mondjuk pár millió forintért meg lehet most már kapni,
egyszerű megmérni, helyre lehet tenni a pontfelhőt, és egy temető kataszternél, amit egyébként egy egyemberes vállalkozó is meg tud mérni, be tudja mérni, és nem végtelen sok kiértékelni se, hiszen csak a sírok helyét kell elhelyezni, vagy fáknál kellenek pontok, amiken ott van a fa magassága, a lombkorona átmérő, törzsátmérő, amikre ezek a szkennerek szerintem kifejezetten jók egyébként. Tehát a földmérők számára az én személyes meglátásom szerint egy lehetőség arra, hogy új piacokra törjenek be. Azon felül természetesen, hogy a saját meglévő munkájukat, a saját meglévő projektjeiket és feladataikat megpróbálják természetesen hatékonyabban elvégezni ezek által. Tehát a feladat szerintem egy nagyon fontos választási szempont. Az utófeldolgozó szoftver tekintetében nagyon sokat láttam mostanában, vagy hát hallottam. Az utófeldolgozó szoftver szerintem most fogja majd egyébként a Slamaknél élni a nagy boomot, mert eddig valahogy ez így ment, de úgy érzem, hogy a fejlesztők mind a kínai, mind az európai vagy amerikai oldalon most így nagyon erősen rámennek arra, hogy jobbak legyenek a szoftverek, és a pontosság kérdésében még többet lépjenek előre, még jobbak legyenek az algoritmusok, de mindenképp érdemes megnézni, hogy ezek az utófeldolgozó szoftverek például milyen képességekkel bírnak. Vannak olyan utófeldolgozó szoftverek Slamre, amik nagyon jól szűrnek zajt. Vannak olyanok, amik képesek a fákat felismerni. Vannak olyanok, amik, nem is tudom, épületeket szintenként szét tudnak dobni. Vannak olyanok, amik rendszámtáblákat vagy arcokat tudnak kitakarni automatikusan. Nagyon-nagyon széles a spektrum, nagyon érdemes szerintem megnézni a szoftvert is. Illetve az üzemidő. Tehát az üzemidőt több helyen is felsoroltam egyébként. A Slamaknél szerintem, ebben most nem vagyok maradéktalanul biztos, de szerintem szinte mindegyiknél, vagy majdnem mindegyiknél menet közben cserélhető az aksi. És ha valaki ilyet vesz és termelni is akar vele, én azért gondolom, hogy több aksival érdemes venni, hogy legyen belőle. Erre van egyébként egy nagyon jó példa, és én is ezt szerint szoktam, hogy ez nagyon gyakran előkerül nálam. Nagyon sokan reklámozzák a robotkutyát. Tegyünk rá egy TLS-t, és ez milyen jó. Minden expón ott van, minden promóanyagban oda van téve. És így én teljesen biztos vagyok abban, hogy aki ezt kitalálta, az életében nem mért földet. Totálisan biztos vagyok benne. És csak egyetlen egy aspektust szeretnék ebben megvilágítani. Tehát azt mondják, hogy ezzel hatékonyabb lesz a munkavégzés. Srácok, nem. Tehát egy embert kiküldeni egy TLS-sel, meg tud mérni valamekkora területet egy aksival, vagy pár aksival 8 óra alatt. Egy robotkutyát, mondjuk vegyük a Spot Minit, mert az egyik leggyakoribb. Összeszerelési utasítás 2 ember, szállítás 2 ember, mert a doboz 45 kg, üzemidő egy akkumulátorra 1,5 óra, és jár hozzá 2. Komolyan. Tehát, hogy egyel több ember kell, és utána még küzdenem kell, hogy plusz aksikat vegyek. Tényleg. Ez a hatékonyság, ne vicceljünk. Tehát, hogy nem. Az üzemidő fontos. Szerintem, aki nagy üzemben termel, aki ténylegesen tele van egy földmérőnek is, érted, tele van a naptár, nem lesz mindegy, hogy egy napig kell ott ülni, vagy nem. Tehát például, nekem is van erre egy példám, volt egy épület felmérésem pár éve, TLS-t béreltem hozzá, és így 2 napot kecseltem vele, jó sok szoba, kis szobák, fürdőszoba, pince, padlástér, minden. Hát most biztos, hogy csak Slammel mennék ki. Ne jel annyi idő alatt végeznék, érted? Most minek? Szervusz Zsolt, parancsolj, itt még elő van hely. Tehát, hogy így nincs ezt érdemes figyelembe venni a hatékonyság szerint. Csináltam egy összehasonlító táblázatot, szerintem ez egy nagyon fontos dolog. Nagyon fontos, hogy ez a táblázat a személyes tapasztalataink alapján való ajánlás. Ahol zöld pipát tettem, ott arra a feladatra azt az adott szenzort alkalmasnak tartom, ahol lila felkiáltó jelet, ott fenntartások vannak, vagy egyéb olyan témakörök, amiket figyelembe kell venni, ahol X-et tettem, azt pedig értelemszerűen nem javaslom arra az adott feladatra. És itt olyan feladatokat szedtem össze, ami szerintem kifejezetten gyakori. És ezen most menjünk is egy picit végig. A tervezési térkép van az első helyen. Ez a leggyakoribb olyan
feladat, amire a földmérők, kis vagy középes vállalkozók szkennert keresnek. Mert ténylegesen ez a leggyakoribb. És TLS-ből ugye, mondanom sem kell könnyű tervezését rajzolni, MLS-ből is lehet, ott érdemes figyelni a pontosságra, de alapvetően a pontsűrűsége elég lesz. Ugye légiszkennerésben nem fogunk tervezési térképet rajzolni, ahhoz az nem reális, drónosból is lehet, én is rajzoltam már elég sokat, és a Slamhez tettem egy felkiáltójelet, és szerintem ebben az előadásban ez az egyik legfontosabb kérdés, amit tisztázni kell unblock. Tehát a Slam Scanner, megoszlanak a vélemények arról, hogy a Slam Scannerrel lehet-e tervezési térképet mérni. Vannak olyan emberek, akik azt mondják, hogy nem. És én is azt tudom mondani, hogy vannak olyan helyzetek, arra azt mondom, hogy nem lehet tervezési térképet mérni. A projekt pontossági kritériumait minden esetben figyelembe kell venni. De önmagában nem minden tervezési térkép követeli meg azt a pontosságot. Tehát nem mindenhol kell olyan nagyon milliméterre mindent megcsinálni, és ugye nagyon sok múlik azon, hogyan használunk egy szkennert, és nagyon sok múlik azon, hogy milyen a geodézia mellette. Tehát önmagában az, hogy itt ugye két összetevős a dolog. Egyfelől, hogy milyen az alaphálózatunk, illetve hogy a szkenner maga milyen metódussal egyenlíti ki a pontfelhőt. És ezekben a metódusokban nagyon-nagyon nagy eltérés van. Nagyon-nagyon nagy eltérés van. Egy másik előadásban fogok erről beszélni. Például nagyon gyakran rajzolok Navis szkennerből, ami technikailag egy Slam szkenner. Magyarországon szerintem ez nincs külön viszonteladó, emlékeim szerint. Egy ilyen keretes felvevős szkennerről beszélünk, szintén Slam algoritmussal működik. Ott tudjuk azt, hogy mondjuk 50 méterenként kell legyen illesztőpontunk. Kell legyen, mert kell, és szigorúan belvárosi helyen vagyunk, tehát kell illesztőpontunk legyen. És ott, hogyha a geodézia biztosított, tudjuk úgy használni, hogy az ellenőrző mérésen 1-2 centire jönni fognak a, mit tudom én, szegély vagy aknafetlapok, tehát hogy erre így lehet figyelni. De nagyon fontos, amikor Slam Scannert választunk, hogy a szoftver utófeldolgozó része hogyan egyenlít ki, erről mindenképp érdemes tájékozódni, és az illesztőpontok felhasználhatósága milyen. És én nagyon-nagyon kiemelten javaslom mindenkinek, hogy aki Slamet használ tervezési térképre, ellenőrző mérést, vagy fölös mérést mindenképp iktassunk be. Azért, mert nincs gyakorlati úton, tudom, hogy meg lehet csinálni, de én mindenkinek azt javaslom, hogy figyeljünk arra oda, hogy legyen ellenőrző mérésünk. Azért annyira még nem haladtunk előre ebben a technológiában, hogy minden áron vakon megbízzunk benne, hogy a tervezési térkép tartalom Slamből jó legyen. Lehetséges, de körültekintőnek kell lenni. Tehát ha valaki nem figyel, nincs meg a kellő illesztőpont, elcsavarodik az egyik oldal, gond nélkül bele lehet szaladni a pofonba. Mindenkinek azt mondom, legyen körültekintő, amikor ezzel dolgozik. Meg lehet csinálni, de kifejezetten körültekintést igényel. Kataszteri méréseknél TLS, drón és Slam, ami szerintem egy épület feltüntetés, szerintem azokkal azért gond nélkül meg lehet csinálni. Persze most az aktuális helyzetben még van némi dinamika, de hogy meg lehet csinálni szerintem ezekből bőven. Az MLS-nél azért tettem fel kiáltójelet, hiszen nem lehet egy autóval körbe menni egy épület feltüntetést, vagy kitűzés, vagy nem tudom, használati megosztás. Ezek így nem alkalmasak, illetve légiszkemből is csak ilyen nagyobb volumenű tömbhelyre rakásnak lenne esetleg esélye. Homlokzat felmérésnél én a TLS-t és a Slamet tudom javasolni, de itt mind a kettőnél nagyon fontos megemlíteni azt, hogy a homlokzatok azért magasak. Tehát a szkenner nem lesz mindenható, nem fog, a negyedik emeleti studkokat nem biztos, hogy szépen ki fogja hozni, egyik se, tehát hogy TLS-sel sem biztos, hogy pont úgy rálátsz, tehát ezeken a helyeken érdemes ezt figyelembe venni. Vannak nagyon jó kiegészítők egyébként szkennerhez, kiemelő állvány, 5 méteres teleszkópos, vagy függesztő állvány aknához, stb. És a Slameknél is lehet, hogy nem tudsz úgy közel menni, mert ugye a Slamnek jellemzően egy picivel rövidebb a hatótávja, mint a TLS-nek, már csak fizikai dimenziói miatt is egy TLS házban sokkal több a hely egy akkora lézergenerátornak, mint a Slamben. Tehát lehet, hogy nem tudsz olyan távol menni,
hogy a részleteket felvedd, és rá is láss a felső részre. Tehát ezeket azért érdemes mindenhol figyelembe venni. Szerintem térfogatot mindegyik szkennerből lehet számolni. Ez mindenkinek a maga játéka egyébként, hogy hol mi. Légiből valószínűleg nem gyakori, de azt tudom, hogy a magyar gyakorlatban nagyon gyakran használnak SLAM-et vagy drónt arra, hogy térfogatot számoljanak, depót. Szerintem ez egy nagyon gyakori helyzet, úgyhogy ezt nem kell, hogy külön cifrázni. Mérnökgeodéziában pedig szigorúan csak TLS-t engednék meg, rajtam múlna, mert az, amivel biztosítani lehet azt a fajta koherenciát a mérésben, amit ez így megkövetel. Tehát vannak nagy pontosságú mérések, például Litvániában, most ugye geodéziai csoportban kerestem mérnököket oda is, ott például Z plusz F szkennereket használnak, azért, mert annak a legkisebb a relatív pontossága, még a Riggle-nél is kisebb, és ahogy építenek egy hidat, a híd különböző részeit azzal szkennelik, és ott nem is használnak GPS, csak mérőállomásos alapont hálózat, nagyon szép, stabil az egész, és ott mérnökgeodéziára használják a TLS-t. Tehát az, ami acélszerkezet vagy hasonlók, minden olyan kérdésben én azt javaslom, hogy TLS egyébként. Közműmérésnél is úgy gondolom, hogy mindegyik szkennernek van egyfajta helye, tehát mit tudom én, légkábeleket akármelyikkel meg lehet. Jó, légi szkennerrel valószínűleg inkább nagy feszültségre mennék, de egyébként most az, hogy most van nekem, nem tudom, kis feszültségkábelem vagy középfeszültségű kábelem, szerintem teljesen mindegy, hogy TLS-sel vagy SLAM-mel megyek neki. Optikailag persze SLAM-mel sokkal értelmesebb, hiszen sokkal gyorsabban végzek, de hogy közműfelméréseknél szerintem ennek így mindegyiknek van helye. Épületmodellezésnél, ahol az épületmodellezés alatt ezt a BIM jellegű, Revit jellegű modellezést értem, ezt ugye MLS-ből és nagy repülősből ugye nem lehet megcsinálni semmiképp, azt ugye vagy TLS-ből vagy SLAM-ből. Drónos szkennerrel is még csak azt mondom, hogy nagyjából lehet, de a drónos szkennereknél itt ugye figyelembe kell venni azt, hogy mi az, ami lát fölfelé. Tehát amíg van a Leicánál van a BLK, ugye az egy teljes 360-at ír le, ha jól tudom, és az lát maga fölé. De nem mindegyik drón lát maga fölé. Vannak olyan drónok, amik teljes kört forognak, de lehet, hogy maga a drón szerkezete kitakarja a fölfele menő lézert. Tehát, hogy ezt is így érdemes megnézni, de hogy beltérben is lehet repkedni drónnal. Tehát, hogyha valakinek ilyen eszköze van, azért azzal meg lehet csinálni egy ilyen helyen. Most akármelyik szkennert elővennénk onnan a másik teremből, ezt az egész rendezvény központ le lehetne modellezni vele, tehát hogy az nem számít. Városmodellezésnél itt a TLS-t és a SLAM-et tettem felkiáltójára, egyszerűen csak azért, mert szerintem nem költséghatékony. Tehát ha le kell modellezni egy fél várost, egy háztömböt vagy valami, akkor nem fogsz TLS-sel körbe menni. SLAM-mel, ha most van egy háztömb, amit le kell modellezni, és SLAM-mel körbe méred, azt mondom rendben, de most föl kéne mérni egy 8. kerületet, vagy repülőre mész, vagy nagy drónra, de hát ugye itt az, hogy alkalmas, az nem jelenti azt, hogy Magyarországon egyébként ez egyszerű, vagy MLS-sel szaladnál neki egyébként. Térinformatikai nyilvántartások szempontjából is én úgy gondolom, hogy nagyjából minden jó. A TLS is jó, ott is inkább csak azért tettem fel kiáltóját, mert nem érzem hatékonynak. Tehát egy térinformatikai nyilvántartás azért célszerűen nagyobb területet ölel fel, és ebből a szempontból itt szintén a SLAM-nak van egy pipája, és itt jó nagy pipát szeretnék oda tenni, jó odafirkálni. Több ilyen beszélgetés is van, ahol városi térinformatikához föl kell verni oszlopokat, padokat, mit tudom, gyalogátkelőhelyeket, játszótereket, stb. Nagyon szépen meg lehet csinálni SLAM-ből, szerintem. Monitoring feladatok. Itt mindenhol a pipát tettem, de azért ezt szintén fenntartással kell kezelni. A monitoring nagyon sokféle lehet. Tehát, hogyha például egy gát monitoringról beszélünk, akkor persze csak TLS-en mennék neki, biztos, hogy nem mennék neki drónnal vagy SLAM-mel egy gát mozgásvizsgálatának, mert nem mennék neki, nem hibahatáron belül lehet a mozgás. De hogy most azt monitorozzuk, hogy nem is tudom, közlekedési táblák, Budapest közút csinálja ezt, ugye, hogy évenkénti mérés van, és az évenkénti mérésben ugye ők alapvetően a kiértékeléskor rögzítik a tábla állását. Azt, hogy a tábla arra áll, nincs ott, vagy tök másfele áll, azt akármelyik szkennerből nagyjából meg lehet állapítani. Jó, légiből nem,
de hogy mondjuk Slamből, vagy Drone-ból, vagy mobilból ugyanúgy meg lehet építeni. Van tábla, nincs tábla. Vagy van fa, nincs fa. Tehát, hogy bizonyos szintű monitorokra, tehát senki ne gondolja azt, hogy azért, egy pipa van, azt mondom, hogy a Shio gátot valaki Slammel próbálja meg monitorozni, azt nem. És természetesen topográfiai felmérés, szintén majdnem minden, a TLS-t és a Slam-et csak azért felkiáltójelezem, mert nem gondolom, hogy ez hatékony. Tehát, hogy most fel kell mérni, tudom, 100 hektárt senki nem fog lesétálni, hanem akkor drónnal lelepüli. Most lézeressel, fotogrammetrával valamit. Nem gondolom azt, hogy ez így amúgy probléma lenne.